Leonardo halál előtt nem sokkal azt írta a naplójába, minden művészetek közül az a legnagyobb, legyőzni önmagunkat. És ezt a mondatot mi még nem ismertük, de már erről a mondatról szólt a történetünk. Nem szeretnék visszarepülni a reneszánszba és egy autentikus világot megteremteni, kvázi szeretnék egy modern reneszánsz világot megtalálni, ahogy most a 21. század embere képzeli el. Leonardo is néha mindegy tékozló zsenire tekintett önmagára. Mindig kereste önmagát. Ki az az igazi Leonardo? Mikor mondhatja magáról azt, hogy én Leonardo? A darab erről a küzdelemről szól. Ha jól számolunk, akkor ez a 15. egész estés produkciónk. Azért most már túl vagyunk 30 óra műsoranyagon, de még mindig nagyon-nagyon izgalmas számomra, és egy borzongató, amikor látom, hogy hát ugye minden normális embernek két keze, két lába van, és ezt a két kezet, két lábat, meg a hozzátartozó testet mennyiféleképpen lehet kicsavarni, kiforgatni, megmozgatni, és ezzel elbűvölni a közönséget. Az ifjú Leonardo hírnévre vágyik, sikerre, gazdagságra. Nagyon érdekes, hogy amikor például ír egy bemutatkozó levelet Milánó hercegének, akkor felsorolja, hogy mivel foglalkozik, és 13 különböző szakmát sorol föl, de az első a hadmérnök, a második a rendezvényszervező, az ünnepségszervező, és 13-ként egyébként ő festő is. Tervezzük nemzetközi piacra vinni a produkciót. Olaszország nyilvánvalóan adja magát. Milánóval szeretnénk kezdeni, illetve Firenzével közösen a Da Vinci kiállításhoz kapcsolódóan. Szentpétervár, Düsseldorf, elég sokfelé van felkérésünk, nincs meg olyan utazó kiállítás, amihez innovatív módon egy színházi performance volna kapcsolva. Ez lenne az első világszinten. Részt kap a darabban a vallás, magáról a hitről szeretnénk egy képet is festeni, hogy magában az emberben hogyan alakul ki a hit, a hithez való viszony, illetve hogy ennek a drámaisága hogy tud megjelenni bizonyos életképekben. Mária Magdolnát alakítom a darabban, megjelennek díszes ruhában, mint magabiztos erős nő, és amikor lekerül rólam ez a ruha, akkor ott állok a nép előtt védtelenül a bűneimmel együtt. A mi történetünk a hit kereséséről szól. Annak a hitnek a kereséséről, ami nélkülözhetetlen ahhoz, hogy létrehozzunk bármilyen alkotást, megtaláljuk önmagunkat. Az idős Leonardót élet egy különleges pillanatában ragadjuk meg. A halál előtt nem sokkal találkozott, ha mondhatjuk így, Istennel. Nem kereste egész életében, tehát nem volt egy hívő, vallásos ember, sőt azt is mondhatnám, hogy távol állt a mindennapi kereszténységtől, de élete utolsó pillanataiban rátalált. Leginkább a boldogságot kell átadnom, és a jól érzem magam hangulatot kell átadnom a közönségnek, amit én személy szerint úgy tudok átadni, hogyha egy nagyobb íven keresztül viszem hátra vagy előre a lábamat, és egyszerre a kezemmel minél nagyobbak legyenek a mozdulatok. Én így képzelem el ezt az egészet. Magyar néptáncnak van egy alapmotivum kincse. Készülő darab zenei világába úgy szeretnénk ezt behelyezni, hogy kap egy különleges ritmusvilágot azáltal, hogy ellentáncolunk a zenének. Úgy gondolom, hogy várja a közönség a Leonardót. Minden egyes produkciónknak van egy rajongótábora, mindegy az egész Experience-nek is 80 000 emberről beszélünk nagyjából.
igen, ez a produkció is a többi sorsára fog jutni, sikerre fogjuk vinni országos és nemzetközi szinten.